Köszöntelek újra, kedves nézőim, hallgatóim, a csatornámon. Ma egy újabb résszel folytatjuk az erdélyi történelmet. Ebben a részben az erdélyi államszervezet, társadalom és gazdaság helyzetét boncolgassuk a fejedelemség korában, 1541 és 1690 között. Erdély a fejedelemség korában két nagy birodalom, a Habsburg és a török közé ékelt állam volt, amely függött a portától, mert annak adót kellett fizessen. A törököknek tetsző külpolitikát kellett folytasson. És többnyire elismerte a Habsburg magyar királycsászár fennhatóságát is. A fejedelem a belpolitikában rendelkezett az uralkodókat megillető jogokkal, bár az erdélyi alkotmányos szokásokat szem előtt kellett tartsa. Megválasztása után erre meg kellett, hogy esküdjön. A megválasztott erdélyi fejedelmet a szultán hitlevéllel erősítette meg. Ritkábban az is előfordult, hogy a török tisztségviselők nevezték meg az erdélyi fejedelmet. Ha az erdélyiek jelöltje nem volt számukra megbízható, például Bethlen Gábort vagy Appafi Mihályt is a törökök jelölték ki, s csak ezután választották meg az erdélyi rendek. Az is előfordult, hogy a törökök elrendelték a szerintünk engedetlen vagy megbízhatatlan fejedelem leváltását, mint például a második Rákóczi György vagy Báthory Gábor esetében. Az erdélyi fejedelmek állandó címe a következők. Erdély fejedelme, Magyarország részeinek ura, a székelyek ispánja. Olykor még viselték a Moldva és Havasalföld fejedelme címet is, utalva ezzel, hogy a román fejedelemségeket alárendeltségükbe vonták. A fejedelmet a kormányzásban a fejedelmi tanács segítette. Tagjait a rendek nevezték ki, s vigyáztak rá, hogy egyaránt legyenek benne szászok, székelyek és magyarok. De a tekintélyesebb fejedelmek többnyire saját, megbízható embereiket tették a tanács tagjaivá. Utóbb a rendek nevezték ki a tanács tagjait, a fejedelem csak megerősítette őket tisztségükben. A rendek igyekeztek megkövetelni, hogy a tanács tagjai törvénytudó, igazságszerető, békés és jó lelkiismeretű emberek legyenek. Azt is elvárták, hogy a tanács nélkül a fejedelem ne döntsön lényeges dolgokban. A tanácstagok közül főleg a kancellár emelkedett ki. Hatásköre lassan olyan lett, mint a kormányfőjé. És ehhez hozzájárult több tekintélyes és befolyásos kancellár, mint például Csáky Mihály, Bethlen János, Teleki Mihály. A tanács többi tagjai közül még a kincstartó is igen jelentős tisztség volt. Ő kezelte az állam vagyonát, bevételeit. A törvényhozás legfőbb intézménye az országgyűlés volt. A fejedelem hívta össze rendszerint valamelyik központi fekvésű városban, mint például Kolozsvárra, Tordára, Gyulafehérvárra, Marosvásárhelyre, esetleg Medgyesre. A
Meghívóban benne volt a gyűlés ideje, helye és tárgya. Az országgyűlésre küldötteket küldtek. A magyar vármegyék, székelyek és szászok, a szabad királyi városok, valamint a kapcsolt részek. Külön szavazata volt az erdélyi magyaroknak, szászoknak, székelyeknek és a részek képviselőinek. Ha 3 rész egyetértett, a negyediknek el kellett fogadja a másik 3 döntését. A választott küldötteken kívül jelentős számban vettek részt a fejedelem meghívottjai, a regalisták. Ők az udvar és a tanács tisztségviselői voltak, valamint a megyék főispánjai. Tehát mindenképpen a fejedelem emberei. Az országgyűlés által hozott határozatok végrehajtásáról a fejedelemnek kellett gondoskodnia. Az igazságszolgáltatást, vagy más néven bíráskodást a különböző szintű bíróságok végezték írott törvények és szokásjog, vagyis hagyományok alapján. A jobbágyok felett az úriszék intézkedett. A székely falvakban a falusbíró, a szászok ügyeit a városi bíróságok, a nemesek ügyeit a megyei derékszék bírálta el. Az alsófokú bíróságokról fellebbezni lehetett a magasabb szintűekre. Vármegyékben a megyei derékszékre, és innen a fejedelmi táblához, vagyis ítélőtáblához. A szászoknál fellebbezni a székbíróságokhoz, és még feljebb a Szebenbe a szászok közgyűléséhez lehetett. A székelyeknél a székbíróságokhoz lehetett fellebbezni. Innen az udvarhelyi anya székház, esetleg a székely nemzetgyűléshez lehetett. A fejedelmi tanács és az országgyűlés is szerepelhetett bíróságként. Ide lehetett fellebbezni legvégső esetben. A pénzügyek terén a fejedelem rendelkezett az állam jövedelmeivel, amelyek származhattak adókból, vámokból, állami birtokok jövedelmeiből, vagyon és birtokelkodzásból. És még sok más dologból. A kincstartó kezelte a jövedelmeket, ő előbb a fejedelemnek kellett elszámoljon, majd az utolsó fejedelmek korában az országgyűlésnek. A pénzt a fejedelem verette, értékét az országgyűléssel együtt állapították meg. A fejedelmi pénzeken rajta volt a fejedelem neve, címe, képe, esetleg valamilyen más rövid szöveg, például jelmondat. Érdekes, hogy nem csak kerek, hanem sokszögű és félholdalakú pénzek is voltak, s méretre és értékre is igen változóak. A legfőbb állami kiadások a török adó, s mellé még több ajándék. A törököknek szánt adó összege a kezdeti 10 000 aranyról 40 000 aranyra ment fel. Jelentős tételeket tettek ki a hadi kiadások, a hadsereg zsoldjára, fegyverzetére, a várak megerősítésére és fenntartására is sokat kellett költeni. A fejedelmi udvar kiadásai, az építkezések is sok pénzt emésztettek fel. Most pedig a gazdaságról. A fejedelmesség korában is a vezető ágazata a mezőgazdaság maradt. A nemesi birtokokat a jobbágyok művelték, főleg gabonát, gyümölcsöt és zöldséget termeltek. Az állattenyésztés is fontos volt, a hadsereg, a mezőgazdaság és szállítás részére szükséges igavonó állatok, de a külkereskedelem céljaira is tenyésztettek lovat, szarvasmarhát. A kézművesség továbbra is céhes keretekben létezett, s e téren megmaradt a szászvárosok vezető szerepe. Bár egyes városok
mint Marosvásárhely, Kolozsvár vagy Kézdivásárhely szerepe nagyon megnőtt. Ebben a korszakban magán vagy fejedelmi kezdeményezésre alapították Erdélyben az első manufaktúrákat. Papír, üveg vagy textilipar terén. Ilyenek voltak például a papírmalmok és üvegcsűrök. A bányászat szerepe nőtt ezekben a századokban, nem csak a belső szükségletet, hanem külkereskedelem is indokolta ezt. A már régebben is bányászott só, arany és ezüst mellett bányáztak vasat, ként, higanyt és rezet is. Ezek egy részét felhasználták, feldolgozták, másokat külföldre szállítottak, ezzel is gyarapítva az állami bevételeket. A kereskedelem is élénk volt, főleg a békésebb időszakokban. A fejedelmek támogatták úgy a bel, mint a külkereskedelmet, mert a vámokból jelentős bevételekhez jutottak. Kereskedtek a szászok, a nemesek, a polgárok, a jobbágyok. Fontos kiviteli cikkek voltak az élőállatok, mint például a ló, a szarvasmarha, vagy a méz, viasz, bor, kén, só és sok más ilyen termék. Az erdélyiek, főleg a szászok kivették a részüket a keleti kereskedelemből is. Társadalmi és népességi szempontból abban az időben nem tartottak rendszeres népszámlálásokat. Legfeljebb az adófizetőket írták össze kapuszám, család vagy ház szerint. Esetleg a katonaköteleseket vették számba Székelyföldön a fejedelmek. Ezeket a katonai számbavételeket lustrának nevezték. Ezen összeírások alapján lehet következtetni a fejedelemség lakosságának számára, amely a 16. század végére elérhette a csatolt részekkel együtt a közel 1 milliót. Ennek valamivel több mint fele lehetett magyar, beleértve a székelyeket is. A többiek a szászok és románok voltak. Erdélyben még zsidók, görögök, balkániak és örmények is megtelepedtek. Ez utóbbiak, az örmények az apafi idejében. A basta dúllás és a második Rákóczi-György uralkodásának végén bekövetkező zűrzavar és török-tatár pusztítások miatt kétszer is megcsappant a fejedelemség lakossága, egész vidékek néptelenedtek el, főleg a városlakó magyarság. Katonáskodó nemesség és a székelységnek voltak hatalmas veszteségei. A székelyek a levert székely felkelések nyomán számosan kibújdostak Moldvában. Ennek köszönhetően s a Kárpátokon túli román bevándorlás nyomán a korszak végére megnőtt az erdélyi románok száma és aránya a fejedelemség lakossága körében. Társadalmi téren az akkori Erdély társadalom rétegződése megfelelt a korabeli hűbéri viszonyoknak. A vármegyékben voltak nemesek, kevesebb főnemes, több kis és középbirtokos nemes. Voltak növekvő számban jobbágyok, zsellérek. Városokon voltak gazdag polgárok, főleg kereskedők. Mesterek, de voltak városi szegények is. A szászok társadalma megőrzi régebbi tagoltságát, a városok a polgárság vezető szerepével, de a vidék, a falvak egy része, a városok jobbágyaivá válnak. Csorbul ezzel a korábbi szászok közötti egyenlőség. A románok többsége főleg jobbágyok, zsellérek és új telepesek tömegét alkotja. Ezért akadtak köztük kisnemesek is, akik az idők folyamán szerezték nemességüket katonáskodással.
A főnemesség soraiban is több román eredetű család volt, kik katolicizáltak és beilleszkedtek a magyar nemesség soraiba. A székely társadalomban levő változások. A székelyek eredetileg jogilag és részben gazdaságilag is egyenlők voltak, de az idők folyamán egyre nagyobb rangbéli és vagyoni különbségek alakultak ki közöttük. Az előkellők és lófők adómentességet szereztek, a közszékelyeket meg adófizetésre kényszerítették, egy részüket jobbágyi sorba taszították, a székelyeknek a katonáskodás mellett ki kellett venniük Erdélyben a részüket a közteherviselésből adózással. Emiatt gyakoriak voltak a székely felkelések, amelyeket János Zsigmond vagy a báthoriak sorra levertek. Mint például 1562-ben, 1575-ben, vagy 1596-ban is. Még János Zsigmond építette fel a legyőzött székelyekkel a Székely támat és a Székely bánya várakat. Az elsőt Székelyudvarhelyen, a másodikat Lécfalván, 3 széken. Az elégtelenkedő, gyakran lázongó közszékelyek a fejedelemség idején emiatt válhattak trónkövetelők vagy párttűrők eszközeivé, ha azok megígérték nekik a szabadságok helyreállítását. Összefoglalva tehát az erdélyi fejedelemség fejedelmei a közel másfél évszázadon át államfőként elég nagy önállósággal rendelkeztek és kormányozták államukat. A magyar állam törököktől függő maradékát. Ez alatt jó uralkodóként igyekeztek gondoskodni alattvalóikról, érvényesíteni akaratukat a rendekkel szemben. A gazdaság megterhelte az állam, a kiváltságosok, sőt még a hadsereg fenntartásának költségeit. S a békés időszakokban, a nagy fejedelmek idején ez a keleti magyar állam még virágzott is. Erdélyi hűbéri társadalma konzervatív volt alapjában véve, és etnikailag meg vallásilag vegyes volt. Most pedig Segevári Szabó Bálint 17. századi kolozsvári polgár naplójából részlet. Ezt írja Segevári. 1616. Az cserebogár rettenetesen nagy kárt tön a szőlőkben. Annyira, hogy sok helyen semmit sem hagyott. Áprilisban Lőn országgyűlése, holott azt végezték, hogy Lipát török kézre adják. 1620. 8. novemberis földindulás Lőn Kolozsvárot délután 3 óra korban. 1621. Novemberben a tatárokban egy néhány ezer erdélyen által jöve Brassónál és Fogarasnál, Szebennél és Szászszebesnél. Novemberis 19-én délután Szén utcában 3 ház ége meg. Az prédikáció alatt vasárnapon. 22, 23 és 31 január hozzának sok bányász, aranyásó legényeket, többet 500-nál, feleségek gyerekekkel, egyetemben körmöc, és az több bányákból onnét feljül. Pénzverők is voltak köztük. 21-22. februári felette igen hordák a búzát Erdélyből Magyarországban, Havasalföld és Moldvában, el annyira, hogy Erdélyben addig 8-10 pénzen járt szép búza,
aztán csak hertelen 20 pénzre menne, még 32-re is. Augusztusban kezdettének igen szörnyű hertelen való pestis, mely pestisben néhány fő emberek és lelkipásztorok halálnak meg. 1623-ban 20 és 21 júniusában Cereblát Bethlen István ő nagysága mennyegzőt, és vette akkor házastársul Károlyi Krisztina asszonyt, ki annak előtte Rédei Ferencné volt. Tehát valahogy így írt Segesvári Szabó Bálint a 17. századi kolozsvári polgár naplójában. Köszönöm a figyelmeteket, újabb részekkel hamarosan jelentkezem. Sziasztok!